Szólj rá! És lábkon. Egy. Hogy? Egy. Elmész oda, és kicsit játszol a pénzával. Kicsit húzapodsz meg tőle ezt a fülét, már ezt a fülét nem akarsz tőle. Kicsit húzapodsz vele, utána elveszed tőle, és ennek nincsen kezdődésre. Az a lényeg, hogy első körben még nyugodtan kilóghat ez a szerkezet, hogy ő úgy eljut abba. Figyelj rá, hogy a kutya fel lesz pörögve, tehát valószínűleg kicsit nehezebben tudod majd ott tartani. Leül, ha jön a klik, akkor csak ennyit csinál. Köszönöm, hogy megoldom. És gyere ide ki oldalt egy kicsit, ne izgassuk. És mindenki figyeli a kutyáját, mert ez most elég erős inger lesz a többiek részére. Azaz, kis játék, nagyon jó. És ennyi, elveszed tőle. Bal, úgy, és leültek. Úgy. Amikor jön a klik, hogy a jobb. És játszik, nem baj. Most tanítjuk meg rá. Még egyszer. Azaz, meg kell tanulnia, hogy hol van a... Mutasd meg a kezedben. Azaz. Úgy, beteszed, úgy, azaz. Ne. Fogj gyakorlatot, ne csinálj előtte. Jó, ez már jobb lett. Okay. Ha túl sokat fegyelmezed utána, akkor szétesik a kutya. Azzal jó, csak beteszed, és szinte rögtön már ül a kutya. Jó. Azt is lehet, hogy először leülteted, és utána teszed be a vonod alá. Látványosan. Hogy lássa. Úgy, beállsz mellé. Úgy, és beteszed. Úgy, nagyon jó. Órát. Azaz, nagyon jó. Egy hosszabb folyamat lesz. Játszol vele, elveszed, teszed be a hunnod alá, de már nem ülteted le, hanem elindul a csoportba. Jó, és a csoport közepén majd van, amikor jön a klik. Azaz. Órát, segítsd a kezeddel, mint hogyha a jutalom alatt lenne ott. Úgy, és ki fogod rántani. Most. Azaz. És játsz. Ez egy hosszabb folyamat, ez neki legalább 2 nappal fog kerülni. De fog működni, tökéletes. Nagyon szeretem, ez imádom. Azaz, nagyon jó. Azaz. Mindegyiket játsz el. Ugye eddig tanítottuk jutalomfalatra, most nem érti. Lacinál is, amikor rántotta az első időben le a hurkát, akkor a kutya csak nézett, hogy most hol van a jutalomfalat. Jó ez a játék, de nagyon jó. Tényszerű előrántani kell. Azért van ott a fül, megfogod és előtt. De később majd lehet ez a eltésre után kell még. Az úgy nagyon jó. Korán. Azaz, nagyon jó. Ilyen kis lépések, 2-3 lépés, nem kell. Azaz. És játék, még egy kicsi ilyen aranyos, Arra is ezt mondta, a hanyat lökte. Nagyon jó.
Nagyon. Most már folyamatos volt a koncentráció. Jó. Én azt mondom, hogy állj át az engedelmet erre a futkáron. Konfina erre vagy, hogy saját magad dolgoztak teljesen mindegy. Úgy a lényeg, hogy ha nem, akkor elsősorban lesz, hogy majd segíteni. Jó? Fejben maradásra. Kezd rá. Azaz. Felnéz, és meg. Úgy. Jó. És most elveszed tőle, beteszed a zsebedbe, és rá a hosszú kórán, és mi pedig eltávolodunk a kutyáktól. Úgy, hogy mindenki háttal van a kutyája. Rád gondoltál, és a Tamás gondolta is. Nagyon apróság. Mehet részemről. Gyere ott! Azt, fogd meg! Azt, igen! Azt, gyere hozzá! Az, ide vagy! Az, nagyon! Nagyon ügyes, ide! Kérem, erre. Gyere ott! Ide! Jó. Edit. Vége.